Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A mai alkalommal a Bibliáról elsősorban, mint az egyetemes emberi kultúra gyöngyszeméről lesz szó, amelynek az ismerete, ha nem is teljesen elengedhetetlen, de minden esetre mód felett hasznos, a nyugati, elsősorban számunkra érdekes módon az európai művészet számos alkotásának megértéséhez. Az első diára feltettem az első teljes magyar biblia fordítás, a Károli Gáspár féle Vizsolyban 1590-ben kinyomtatott egyik példányának fotóját, és mindenki csak ösztönözni szeretnék, hogy látogasson el ebbe a kis abaúji faluba, ahol a Vizsolyi Biblia egy eredeti példánya mellett a református templom középkori freskóiban is gyönyörködhet. Elnézést kérek, lehet hallani jól, mert nekem itt egy kicsit gerjed. Önöknek jó? Oké. Okay. A Bibliával kapcsolatban az első kérdés, amit érdemes feltennünk, hogy egyáltalán mi is a Biblia. Hogyha ezt a szót kimondjuk, vagy halljuk, akkor általában egy könyvre szoktunk gondolni, pedig a Biblia többes számú görög főnév, egyes számban Biblion lenne, és könyvtekercset, könyvet jelentene. A Biblia esetében tehát könyvekről van szó, mint ezt majd látni is fogjuk. A Jézus születése előtt keletkezettek az Ószövetség vagy Ótestamentum, a Jézus születése utániak az Új Szövetség vagy Új Testamentum részét képezik. A diákra időről időre fel fogok tenni művészeti alkotásokat, igazolandó, hogy mennyire hasznos a Biblia ismerete ezek interpretálásához. Itt mindjárt egy 13. századi orosz ikont látunk, rajta Mózessel és testvérével Áronnal. A Biblia utcahosszal a legtöbb nyelvre lefordított mű, a teljes szöveg több mint 600 nyelven elérhető, részletei természetesen lényegesen több nyelven. Minden esetre nyilvánvalóan érdekes feltenni azt a kérdést, hogy eredetileg milyen nyelven íródott. Nos, hát az Ószövetség döntő része héber, pontosabban óhéber nyelven készült, amit akkor nem így hívtak, hanem Kánaán nyelvének vagy zsidó nyelvnek. Ez volt a zsidóságnak a beszélt nyelve egészen Krisztus előtt 587-ig, a babiloni fogság megkezdődéséig. Akkor vette át beszélt nyelvként a hébernek a szerepét fokozatosan az arám, amely egyébként már sokkal korábban Szíriától a Közép-Keletig a diplomácia és az üzleti világ nyelve volt. Arámul íródott az Ószövetségben Ezdrás és Dániel könyvének egy része. Végül az utolsó bibliai nyelv a görög, ezen íródott a teljes Új Szövetség, illetve az Ószövetség utolsó könyvei. Nem az ókori görög szerzőknek az emelkedett stílusára kellett gondolnunk, hanem egy úgynevezett koiné közös görög nyelvre, amely a Nagy Sándor hódítását követő nagy szellemi áramlat a hellenizmus ideje alatt terjedt el a Földközi-tenger medencéjében, az itt élő népek közvetítő nyelvévé vált, és természetesen minden érintett nyelvnek a hatását magán viselte. Ilyen módon a Bibliának a görög nyelve meglehetősen erős sémi hatást mutat. Azt hiszem, hogy sem a héber, sem a görög nem tartozik azok közé, a nyelvek közé, amelyeket nagyon jól ismerünk. Mindenesetre valószínűleg a legkevesebb fogalmunk az arám nyelvről van, úgyhogy engedjék meg, hogy lejátszak egy nagyon rövid részletet, konkrétan a mi atyánkot fogjuk meghallgatni arám nyelven, és így talán némi elképzelésünk lesz arról, hogy hogyan is hangozhatott, amikor Jézus tanított. Tete malkuta, nehoiti viena haikana washmaya afbahara, hamlanak mutusum kananyaman, washmukatami waktahin, akayana dahanan, shwahan lahayabin. Ulathaflan enisyuna, elapatsa nimbisha. Metuli la chaimalkuta wa chaya wa teshvukta. Lalam, almin. Amen.
mint említettem, a Bibliát számos nyelvre lefordították, már az ókorban is nagyon sok ilyen fordítás készült, és ezek közül a legjelentősebb az úgynevezett 70-es görög fordítás, a Septuaginta, amely a Krisztus előtti 3. században Alexandriában készült, mégpedig az volt az oka az elkészültének, hogy ebben az időben Alexandriában már egy nagyon nagy létszámú szórvány zsidóság élt, akik görögül beszéltek, és nem tudták volna az eredeti nyelven elolvasni a Bibliát. Már az ókorban számos nyelvre lefordították, többek között természetesen arámra, koptra, nagyon hamar elkészült az örmény fordítás is, és ezekből a fordításokból aztán harmadlagos fordítások is készültek, például az örményből a grúz. Aztán ahogy a földközi tenger medencéjében a görögök helyét egyre inkább átvették a rómaiak, felmerült az igény természetesen a latin nyelvű fordítások iránt is. Számos ilyen készült különböző színvonalakon a teljes Bibliából vagy annak részeiből. Minden esetre, amikor első Damozusz pápa 366-ban elkezdte a működését, akkor azt tapasztalta, hogy rengeteg kódex van, de ahányféle kódex, annyi a szöveg, úgyhogy úgy gondolta, hogy ez az állapot tarthatatlan, és megbízta titkárát, a nyelvzseni hírében álló Jeromost egy megbízható fordításnak az elkészítésével. Jeromos munkához is látott, a Septuagintából, a görög fordításból dolgozott, és el is készült a művével, aztán elment Palesztinába, és egyre inkább meggyőződött arról, hogy hiteles fordítás az Ószövetség esetében csak is a héber nyelvű változatból készülhet, úgyhogy újból munkához látott, és az 5. század elejére elkészült immár a héber források alapján az a szöveg, amely évszázadokon keresztül a latin egyház által elfogadott, általánosan használt fordítás volt, amely a 16. századtól kezdve kapta a Vulgáta nevet, amely nem jelent mást, mint általánosan elfogadottat. Mint bizonyára tudják, a reformációnak egy igen fontos célkitűzése volt a Bibliának a nemzeti nyelvekre történő lefordítása, hogy mindenkinek a kezébe lehessen ezt adni, és ebben Luther mindjárt élen járt, egy a mai napig német nyelvterületen nagy becsben álló német fordítást készített, és aztán természetesen számos más nyelvre is lefordították a Bibliát, és ahogy a modern nyelvek fejlődnek, nyilvánvalóan ezeket a fordításokat időről időre át kell dolgozni. Nem csak a nyelv fejlődése játszik ebben szerepet, hanem az úgynevezett bibliai hermeneutika is. A hermeneutika értelmezés tant jelent, és a bibliai hermeneutika a legfontosabb céljának azt tartja, hogy az eredeti szerzők által kifejezni kívánt értelmet a fordítása lehető legpontosabban vissza tudja adni, sőt, azt a módot is keresik, ahogy ez a mai kor emberéhez a lehető leghatékonyabban eljutatható. Ebből az következik, hogy nem csak a modern nyelvű változatokat dolgozzák át időről időre, hanem például a latin nyelvű változatot, azaz a Vulgátát is, ezen egy pápai intézményben folyamatosan dolgoznak, és ennek a munkának az eredménye volt az 1979-ben kiadott új vagy Nova Vulgáta. No, mondtam, hogy időről időre fel fogok tenni képeket a diákra. Itt Giovanni Bellininek a festményét látjuk Jeromosról. A következő dián pedig bal oldalon Ghirlandájó, jobb oldalon El Greco festményét. Ugye Jeromos mellett általában mindig ott van a Biblia. Mivel a Biblia meglehetősen terjedelmes mű, amelyből nagyon sokat idéznek, az idézetek visszakereshetősége, a referenciák egyértelműsége miatt Stephen Langton Canterbury érsek a 12. és 13. század fordulóján a Biblia szövegét fejezetekre osztotta, majd 300 évvel később Sant'Espagnino Dominicanus szerzetes a fejezeteket tovább osztotta versekre. Aztán amikor Robert Estienne párizsi nyomdász 1551-ben Genfben a Biblia negyedik utánnyomását készítette, az új szövetség esetében a Pagnino féle versekre való felosztást felülbírálta és újat vezetett be, úgyhogy az új szövetség esetében ezt használjuk, az ószövetségnél pedig a Pagnino félét. Természetesen, hogy a referenciák egyértelműek legyenek, a Biblia könyveinek meghatározott rövidítés, általánosan használt rövidítése van bevezetve, a fejezeteket és a verseket pedig tetszőleges írásjellel lehet egymástól elválasztani, úgyhogy itt három különböző módon leírt referenciát tüntettem fel a dián. Az első Mózes első könyvének 3. fejezetére, a második a Krónikás második könyve 35. fejezete első versére, a harmadik pedig Máté evangéliumára,
evangélium a 6. fejezetének 9-től 13. verseire utal. És ha már Mózesről esett szó, akkor nézzük itt a dián Michelangelo gyönyörű Mózes szobrát, amelynek az eredetie Rómában, a San Pietro in Vincoli templomban tekinthető meg. Azt mondtam, hogy a Bibliáról elsősorban, mint irodalmi alkotásról fogunk beszélni, de hát azért mégsem hagyhatjuk figyelmen kívül, hogy a keresztények szent könyve ez, sőt az Ószövetség esetében a zsidóké is, azaz kánonjuknak a része. Úgyhogy beszéljünk azért egy dia esetében, egy dia erejéig erről is, és hát az első kérdés, amit érdemes föltenni, hogy egyáltalán mi a kánon? Kánonnak nevezik az Istentől sugalmazott szent könyvek gyűjteményét, és a szó maga a héber kanekből ered, amelynek első jelentése nátszál. Az ókorban a Közel-Keleten az építőmesterek és az ácsok adott hosszúságú nátszálakat használtak a hossznak a méréséhez, aztán bizonyos nátszál méreteket kvázi szabványosítottak, ebből alakult ki a kanek szónak a másodlagos jelentése, amely normát, szabályt, zsinórmértéket jelent, és átvitt értelemben egy adott vallásnak az erkölcsi, teológiai zsinórmértékét jelenti a kánon. Ugye azt mondtuk, hogy Istentől sugalmazott szent könyvek gyűjteménye, sugalmazáson a Istennek a Biblia szerzőjére gyakorolt karizmatikus befolyását értjük. Sok forrás azt a megfogalmazást használja, hogy a Biblia Isten és ember közös műve. Én nem szeretem ezt a megfogalmazást, mert ez azt sugallja, hogy a Bibliától esetleg valami isteni minden tudást lehet számon kérni, úgyhogy érdemes megjegyezni azt, hogy a Bibliában Isten műve, a zsidóság története és Jézus élete, ezen kívül a sugalmazás az összes többi emberek alkotása. Hogy az ókorban számos könyv keletkezett, majd egy kicsit beszélünk is arról, hogy hogyan, és ezekből aztán ismeretlen szerkesztők szerkesztették össze azokat a könyveket, amelyeket ma a Biblia részeiként ismerünk, de hát természetesen nem minden könyvet fogadtak el az egyes vallások kánonjuk részeként. Azokat a könyveket, amelyeket mind a zsidók, mind valamennyi keresztény felekezet elfogad kanonikusnak, azaz kánonja részének, vagy egyszerűen kanonikusnak, vagy protokanonikusnak nevezünk. Vannak olyan könyvek, amelyeket a zsidók és a protestánsok nem fogadnak el kánonjuk részeként, a katolikusok és az ortodoxok viszont igen, ezeket a katolikusok deuterokanonikusnak, vagy másodlagosan kanonikusnak nevezik, és a katolikusok apokrifnak hívják azokat az írásokat, amelyek címükben és témájukban a Biblia könyveihez hasonlóak, de az egyház nem tartja őket kánoninak. Ugyanezekre a protestánsok a pseudoepigrafa kifejezést használják. Mikor rögzítették a kánont? Ez is egy érdekes kérdés. A legtöbb forrásban azt találják, hogy a zsidó kánont 90 körül a Jávnei zsinaton rögzítették, magyarul a zsidók ekkor állapították meg, hogy mit fogadnak el Istentől sugalmazott szent könyvüknek. Én is ezt készültem önöknek elmondani, mindaddig, amíg rá nem találtam Szeravics Géza teológus professzornak egy írására, aki azt írja, hogy ez egy közkeletű félreértés, Jávnében nem is volt zsinat 90-ben, ezért aztán semmiféle kánont nem fogadtak ott el. Szerinte ez több száz évvel később történt a zsidóság esetében. A keresztényeknél a 4. század végén az úgynevezett észak-afrikai zsinatokon Szent Ágoston tevékenységének hatására ugyan felsorolták azokat a könyveket, amelyeket például a katolikus egyház ma kanonikusnak tart, de nem fűzték hozzá, hogy ez a kánon része, és a reformáció kezdetekor Luther azokat a könyveket, amelyeket a zsidóság nem fogadott el kánoninak, először elkezdte külön kezelni, majd később ezek a protestáns Bibliából kimaradtak. Ennek hatására 1545 és 1563 között a tridenti zsinaton a katolikus egyház aztán egyértelműen definiálta a kánonhoz tartozó könyveket. A bevezető résznek tulajdonképpen a végére értünk, ezután két fejezet következik, gondolom, hogy senkit sem fog meglepni, hogyha azt fogom mondani, hogy az elsőben az Ószövetségről, a másodikban az Újszövetségről fogunk beszélni. Na hát kezdjük az Ószövetséggel, és az első kérdést, amit felteszünk, az az, hogy egyáltalán mikor és hogyan is keletkezett.
Nos, hát más vallások szent írásaihoz, szent könyveihez hasonlóan a Biblia szövege is először szájhagyomány útján terjedt nagy családokban, törzsi szövetségekben, mégpedig a zsidóságnak az ígéret földjén történt letelepedése Krisztus előtti 13. század után. Írásban a Krisztus előtti 10. századtól kezdtek rögzíteni ezeket a szövegeket, majd utána a rendelkezésre álló anyagból, mint említettem, ismeretlen ókori szerkesztők elkezdték összeszerkeszteni a mai könyveket. A legrégebbi rész a Krisztus előtti 5. században, az Ószövetség legújabb része a Krisztus előtti 2., illetve 1. században keletkezett. Ezek az ókori szerkesztők érdekes módon dolgoztak, volt úgy, hogy N forrásból egy N plusz 1-et állítottak elő, de a Bibliában számos esetben találkozunk azzal, és majd erre utalni is fogok több helyen, hogy két párhuzamos történetet helyeztek el ugyanazzal az eseménnyel kapcsolatban. Ezek némiképp ellent mondanak egymásnak, de ezek szépen egymás után be vannak téve a Bibliába, hogy milyen célból, ezt nem tudjuk, legfeljebb sejthetjük. No, a Biblia a teremtés könyvével kezdődik, és hát itt a világ teremtése után, ugye az első emberpár bűnbeesése, Káin testvérgyilkossága, vízözön következik, és ez utóbbinak az illusztrálására tettem ide föl a diára idősebb Jan Bröhelnek a festményét, amelynek az a címe, hogy az állatok elhagyják Noé bárkáját, mármint a vízözön levonulta után. És utána mindjárt az első könyv, tehát a teremtés könyve elkezdi a zsidóság történetét a zsidóság 3 pátriárkájával, és ehhez kapcsolódik itt a jobboldali kép Rembrandt híres alkotása, amely azt a bibliai jelenetet ábrázolja, amikor az angyal megakadályozza, hogy Ábrahám föláldozza Istennek a fiát, Izsákot. No, felmerülhet a kérdés, hogyha ennyire régi a Bibliának a szövege, akkor vajon mennyire tekinthető hitelesnek? Hogyha azt mondom önöknek, hogy egyetlen eredeti kézirat sem áll a rendelkezésünkre, akkor talán egyesek legyintenek, hogy ó, hát akkor miről beszélünk. Na hát őket szeretném megnyugtatni, az ókori szövegekkel foglalkozó kutatók egyáltalán nem jönnek az ilyen apróságtól zavarba. Elég, hogyha figyelembe vesszük, hogy például Homérosz, ha egyáltalán élt, akkor a Krisztus előtti 8. században élhetett, műveinek a legrégebbi teljes kézirata, ami a rendelkezésünkre áll a Krisztus utáni 13. századból, tehát 2000 évvel későbbről származik. Azt hiszem, hogy mégsem merül föl egyikünkben sem, amikor az Iliászt vagy az Odüsszeiát olvassuk, hogy vajon Homérosz művét tartjuk-e a kezünkben. Nos, hát a Biblia esetében korán sem ennyire rossz a helyzet, az eredeti művek, a művek keletkezése és a rendelkezésünkre álló papírusztekercsek, pergamenek keletkezése között közel sem telt el ilyen hosszú idő. Különösen azóta jó a helyzet, mióta Qumránban 1947 és 52 között beduin pásztorok segítségével 11 barlangban 900 kézirat töredéket találtak a Krisztus előtt 150 és Krisztus után 70 közötti időszakból. Nos, hát Qumrán a Holdtengernek az észak-nyugati részén található, és ezek voltak azok a barlangok, ahonnan előkerültek a kéziratok. No, az Ószövetség könyveit máshogy csoportosítják a zsidók és máshogy a keresztények más szempontok szerint. Nézzük először a zsidókat. Ők 24 könyvről beszélnek, és a 24 könyvet 3 csoportba sorolják. A 3 csoport fontossági sorrendet is jelent. A zsidók számára a legfontosabb az első 5 könyv, Mózes 5 könyve, amit ők törvénynek vagy tórának neveznek. Ez a teremtés, kivonulás, leviták, számok és második törvénykönyv. Hozzáteszem, hogy a zsidók nem így nevezik ezeket a könyveket, hanem a szöveg első szaváról nevezték el őket. Így például a teremtés könyve náluk Berésit, mivel hogy úgy kezdődik a teremtés könyve, hogy kezdetben teremtette Isten az eget és a földet, és a Berésit szó kezdetben jelent. No, a második csoportba tartoznák a zsidóknál a proféták, héberül Nebiim. Ide vették ők az úgynevezett korábbi profétákat, ezeket a keresztények nem tekintik profétáknak. Ezek azok a könyvei a Bibliának, amelyek a zsidóság történetét folytatják Mózes 5 könyve után. És ezek után jönnek még az úgynevezett későbbi proféták, akik közül vannak nagy és kis proféták, nem annyira jelentőségük, mint inkább könyvük terjedelme alapján.
Végül a zsidóknál a harmadik kategória az írások, héberül ketubim. Ide tartoznak az úgynevezett nagyiratok, az öt tekercs, amelynek szövegét a zsidó ünnepek alkalmából szokták felolvasni, és az egyebek, amik nem tartoznak sehova se. Na hát a Tóra, Nebiim és Ketubim szava kezdőbetűjéből alakult ki a TNK szó, amely egy teljesen normális, csupán mással hangzókból álló héber szó. A sémi nyelvek ABC-jében ugyanis nincsenek magánhangzók. Az ABC-k csak mással hangzókat rögzítenek, a magánhangzókra nyilván szükség van a kiejtéshez, de ezeket egyszerűen tudni kell. Például az arab nyelvben egyáltalán nem jelzik sehogy sem a magánhangzókat, kivéve a nyelvkönyvekben. A zsidóknál éppen a Biblia kutatás folytán bevezettek egy úgynevezett pontozásos rendszert, a mássalhangzók alatt pontocskákkal, vonalkákkal, vagy fölött esetleg jelzik a magánhangzókat. Úgyhogy például ezt a TNK szót, amit a zsidók használnak az Ószövetség megjelölésére, Tanaknak vagy Tanaknak szokták kimondani. No, még mielőtt a keresztény csoportosításra áttérnénk, egy diát feltettem ide a prófétákkal kapcsolatban, ugyanis nekik nagyon nagy jelentőségük van, nem csak a zsidók, hanem a keresztények és a muszlimok szempontjából is, nem véletlenül nevezik ezt a három vallást profétikus vallásnak. A zsidóknál a próféta nem jövendő mondó volt, hanem olyan szónok, aki Istentől meghívást kapott, mégpedig arra, hogy Isten hírvívője, szavainak kézbesítője és értelmezője legyen. A zsidó hagyomány szerint Isten egyetlen prófétának jelent meg személyesen Mózesnek, az összes többinek látomásban, hallásáltal vagy belső sugalmazással üzent. A prófétáknak a történészek egy része szerint is igen nagy jelentősége van a zsidóság történelmében, többek között abban, hogy számos más ókori néphez hasonlóan a zsidóság nem tűnt el a történelem süllyesztőjében, ugyanis a próféták különös társadalmi és történelmi, vagy politikai, ha úgy tetszik, tisztánlátással rendelkeztek, és nagyon sokszor azzal a képességgel is, hogy a véleményüket el tudták fogadtatni. A zsidó csoportosításnak, az Ószövetség könyvei csoportosításának az volt az alapja, hogy a zsidók feltételezték, hogy Mózes öt könyvének maga Mózes volt a szerzője, a próféták könyveinek pedig a próféták. Ma már mindkét esetben tudjuk, hogy ez nem így van. Esetleg a próféták könyvei közül egyes részleteket, mondjuk Ezekiel könyvének utolsó részét a jelenlegi kutatások szerint esetleg maga Ezekiel próféta írta. Általában ez nem jellemző, a próféták élőszóban beszéltek, és szavaikat mások jegyezték le. Ismét föltettem ide egy nagyon szép ikont, egy 14. századi Feofán Krektől, aki a legnagyobb orosz ikonfestőnek, Rubljovnak volt a mestere. Ez ugyan elvezet minket már az új szövetségbe, és Jézus színeváltozásának jelenetét mutatja, mégis kiválóan illik szerintem a prófétákhoz, ugyanis Jézus két oldalán a zsidók két legnagyobb prófétáját, Mózest is Illést lehet látni. Ugye Mózes az, akinek a kőtábla van a kezében, és ők a zsidók számára a két nagy biblia rész, a törvény és a próféták résznek a megtestesítői. Nos, akkor nézzük, hogy a keresztény csoportosítás hogy néz ki. Ennek nem a feltételezett szerzőség, hanem a téma az alapja. A protestáns sokkal kezdjük, mert az az egyszerűbb. Ők 39 könyvről beszélnek, és a 39 könyv anyaga teljesen megegyezik a zsidók 24 könyvéjével. Nyilvánvalóan egy könyvben kevesebb anyag van. A legnagyobb különbség abból adódik, hogy az úgynevezett kispróféták a zsidóknál egy gyűjtőkötetbe kerülnek bele, a protestánsoknál pedig, általában a keresztényeknél 12 külön kötetbe. A katolikus és ortodox Biblia héttel több könyvből áll, ezek az úgynevezett deuterokanonikus könyvek, ezért beszélünk itt 46 könyvről. Az első kategóriába tartoznak a történeti könyvek, ugye Mózes öt könyve és még jó néhány, amelyik a zsidóság történetével foglalkozik, aztán jönnek a tanító és költői könyvek, végül a próféták, és a prófétáknál az a nagy különbség, amire majd vissza fogok térni, hogy a zsidók három nagy prófétájával szemben a keresztényeknek négy nagy prófétájuk volt. A negyedik, aki a különbséget jelenti, Dániel, majd látni fogjuk, hogy ez nem meg
meglepő határozott oka van annak, hogy a keresztényeknek sokkal fontosabb Dániel, mint a zsidóknak. Nos, hogyha az Ószövetség könyveiről beszélni szeretnénk, akkor mottóként azt a mondatot választhatnánk, hogy ez történt, de nem feltétlenül így történt. Ez a megfogalmazás nem tőlem származik, hanem Jerenics István piarista tanártól, számos nagyon színvonalas bibliáról szóló műszerzőjétől, és azt szerette volna ezzel kifejezni, hogy bár például a zsidóság történetével kapcsolatban a Biblia a legfontosabb forrásunk, amely a zsidóság történetének az eseményeit meglehetősen részletesen rögzíti, mégsem tudományos mű a Biblia, nem is ilyennek készül. Úgyhogy azóta a történeti kutatás bizonyította, hogy például évszámok, általában számok tekintetében, bizonyos történelmi események részleteinek tekintetében a Bibliában vannak, hogy úgy mondjam, tévedések. Hozzáteszem egyébként, hogy a Bibliával egy időben keletkezett történeti munkaként íródott művek sem voltak annyira pontosak annak idején, mint amennyire ma elvárjuk tőlük a pontosságot, hiszen nyilvánvalóan az információt nem lehetett olyan alaposan ellenőrizni, mint ahogy erre ma lehetőség van. Főleg és mindenek előtt nem természettudományos mű a Biblia, pedig a legtöbb bírálat a hatnapos teremtés történettel kapcsolatban szokta érni. Na most, hogy ez egy nagyon érdekes kérdés, ugyanis a teremtés történet mindjárt egy olyan része a Bibliának, ahol két történet van egymás után betéve a teremtés könyvébe. Az első ez a bizonyos hatnapos, amelyben a hatodik napon teremti Isten az embert. A másikban szó sincsen hatnapról, és az ember teremtése a folyamat elején történik. Én sehol nem láttam utalást arra, hogy vajon miért tették ezt így, miért tettek be két egymásnak ellentmondó történetet sok helyre az ókori szerkesztők. Én azt tudom elképzelni, hogy az ókori szerkesztő talán éppen ezzel akarta kifejezni azt, hogy akár így történt, akár úgy, ő nem tudja, hogy történt, de ez nem is fontos. Csak azt szerette volna mondani, hogy a világ Isten akaratából az ő műveként jött létre, hogy hogyan, hát lehetett így is, vagy akár lehetett úgy is. No, említettem, hogy rögtön a teremtés után elkezdődik a Bibliában a zsidóság története, mégpedig a pátriárkákkal. Az első pátriárka volt ugye Ábrahám, akinek a családja a Biblia leírása szerint a mezopotámiai Úr városából született. No hát Úr városát a legtöbb kutató oda teszi, ahol a térképen is van, Babilontól dél-keletre, az Eufrátesz partjára. Mások azt mondják, hogy Úr városa nem itt volt, hanem sokkal inkább észak-nyugatra, nem messze Harántól. No hát akár itt volt, akár ott, már Ábrahámnak az apja Terach elhagyta Úr városát, és Haránban telepedett le családjával és nyájával együtt, hiszen nomád vagy félnomád pásztorokról van itt szó. No, hát aztán Haránban szólította meg az Úr Ábrahámot, hogy hagyja el családját és kövesse az Urat oda, ahova elvezeti. Ábrahám így is tett, eljutott Kánaán földjére, ott éppen szűkös idők jártak, ezért továbbment Egyiptomba, majd visszatért Kánaánba. Az az útvonal, amit bejárt már apjával együtt, ez meglehetősen hasonlít a földrajzosok által termékeny félholdnak nevezett területhez, amely az arab síkságot zárja körül egy mezőgazdasági termelésre és állattenyésztésre alkalmas vidékként, és keleten, Mezopotámiában az Eufrátesz és a Tigris által közrezárt területen kezdődik, és nyugaton a Nílus völgyében zárul. A Biblia kutatás mai állása szerint Ábrahám körülbelül Krisztus előtt 1850-ben érhetett Kánaánba. Természetesen nem biztos, hogy Ábrahámnak hívták, de minden esetre az első zsidó törzsek. Kánaán területe ekkor nem volt lakatlan. Kánaánusok és amoriták éltek itt, független kis városállamokban, amelyek Egyiptom hűbéresei voltak. Lényegesen magasabb civilizációs szinten álltak ezek a népek, mint a félnomád zsidó pásztorok, és a vallásuk egy termékenységi kultusz volt, amelynek a főistenét Élnek hívták. Él egész egyszerűen Istent jelent kánaáni nyelven. A helyi istenségek voltak a bálok.
Ábrahám természetesen nem egyedül ment Kánaánba, hanem népes családjával és állataival. Többek között például a családja tagjai között volt unokaöccse Lót is. Amikor megérkeztek Kánaánba, akkor Ábrahám és Lót külön kerestek területet, a legelőt a nyájuknak, és Lót családjával Szodoma környékén telepedett le. Amikor az Úr úgy döntött, hogy a két bűnös város Szodomát és Gomorát elpusztítja, akkor Lótot és családját, mint igaz embereket először kimentette onnan. Itt Schedel Nürnbergi krónikájának ezen a nagyon szép illusztrációján azt a jelenetet látjuk, amikor az angyal kivezeti Lótot és családját Szodomából, és azt mondja nekik, hogy vissza se nézzenek. Lót felesége visszanézett, és sóbálvánnyá változott. Ez a kifejezésünk innen ered. Nos, a Biblia, mielőtt a zsidóság történetére rátérne, elhelyezi a zsidóságot a kor, illetve a régió két kulturális, gazdasági és politikai nagyhatalma, az emberiség legősibb kultúrái közül kettő, Mezopotámia és Egyiptom közé, úgyhogy tegyük mi is ezt egy villanás erejéig. Mezopotámia általunk ismert legrégebbi lakói a sumérok voltak, őket követték az akkádok, az óbabiloni birodalom Asszíria, újbabiloni birodalom Perzsia, illetve amit itt nem látunk a térképen, Nagy Sándor, aki Perzsia területét is meghódította, meg még nagyon nagy egyéb területet. Mezopotámia két legnagyobb városa volt, Babilon az Eufrates partján, illetve Ninive a Tigris partján. Hát Babilon így nézhetett ki talán. A bal oldalon ez a lépcsős épület, amit látunk, egy zikkurát, mezopotámiai építészet legjellegzetesebb formája. Bábel tornya is ilyen lépcsős épület lehetett, aminek a legtetején volt a templom, illetve csillagvizsgáló is. És talán a babiloni uralkodói palotához csatlakoztak Szemiramisz függőkertjei, az ókori világ hét csodájának egyike. Babilon területén most csak egy robhalmaz van, közelében van El-Hillah modern iraki város, az egész Mezopotámia természetesen ma Irak területén található. Itt pedig Ninive rekonstruált város falait látjuk a Tigris partján. Ninive helyén viszont van modern város, hírekben nagyon gyakran halljuk mostanában, Moszul, egy olajban gazdag kurdok lakta terület. Nos, aztán Egyiptom ugyanilyen villanásszerűen, történelmének három nagy korszaka, az Óbirodalom, a Középbirodalom és az Újbirodalom kora, közöttük viszonylag hosszú úgynevezett átmeneti időszakokkal. Látni fogjuk, hogy a zsidóság szempontjából a második átmeneti időszaknak, az úgynevezett Hikszosz inváziónak lesz majd jelentősége, valamint az Újbirodalmat követő úgynevezett tengeri népek inváziójának. Az Újbirodalom utolsó jelentős uralkodója volt második Ramszesz, akinek a Abu Szimbeli templomát látjuk itt, és ő volt a történészek mai elképzelései szerint az az uralkodó, vagy esetleg utóda Merenptah fáraó, akinek az idején a zsidók kivonultak Egyiptomból. Na hát nézzük akkor ezt a bizonyos Hikszosz uralmat, a második átmeneti időszakot. A Hikszosz birodalom a térképen zölden jelölt területre terjedt ki, természetesen magába foglalta Palesztinát és Egyiptom nagy részét, és ez a birodalom nagyjából 1700-tól 1550-ig létezett. Na, hogy kik voltak a Hikszoszok, hát ezt nem nagyon tudjuk. A Hikszosz elnevezés az egyiptomiaktól származik, és idegen törzsfőnököt, idegen nép uralkodóját jelenti. A történészek egy része feltételezi, hogy a zsidókkal rokon népről van szó, és ennek a feltételezésnek az az alapja, hogy ebben az időben a Hikszosz uralom alatt telepedtek le zsidó törzsek Egyiptomban, és kiváltságos helyzetben voltak, tehát valószínűleg egy baráti hatalom uralkodott akkor. No, hát erről a Biblia ugye úgy számol be, hogy Jákob fiát, Józsefet, a testvérei eladták kereskedőknek, a kereskedők továbbadták Egyiptomba, és József látványos karriert fut be itt a Hikszoszok által uralt Egyiptomba.
Minden esetre, amikor a Hikszosz uralomnak vége volt, akkor a zsidóknak sokkal rosszabb lett a helyzete. Általában építkezéseken dolgoztak a munkafelügyelők kegyetlen bánásmódja mellett, és bár arról megosztanak a vélemények, hogy konkrétan rabszolga státuszban voltak-e, minden esetre feltehetően a többségük a létminimum határán tengődött, és éppen ezért egyre sűrűbben imádkoztak Istenükhöz, hogy szabadítsa meg őket az egyiptomi fogságból. Mindazonáltal a Hikszosz uralom végétől számítva még 300 évig ott maradtak. Akkor szabadította aztán ki őket az Úr Mózes segítségével, amikor egyébként az új birodalom után a tengeri népek inváziója is lezajlott a Krisztus előtti 13. században. A tengeri népek Kréta szigetéről, illetve az azt környező szigetekről származnak. Itt ebben az időben egy nagyon magas színvonalú kultúra virágzott, és ezek közül a népek közül a zsidóság szempontjából a föníciaiaknak és a filiszteusoknak van jelentősége. Ők mindketten a földközi tenger medencéjének a keleti részében telepedtek le, a föníciaiak elsősorban a mai Libanon területén, a filiszteusok pedig Kánaánnak a tengerparti sávjában, és tőlük kapta egyébként Palesztina a nevét, bár a filiszteusok a palesztinokkal semmilyen rokonságban nem állnak. Hát akkor azt mondtam, hogy ebben az időben történt a kivonulás Egyiptomból Mózes irányításával. A zsidók ekkor Ramszesz és Pitom raktárvárosoknak az építésén dolgoztak, és a Biblia leírása szerint onnan mentek Szukkotba. Ezt a kékkel jelölt útvonalat járták be a Biblia szerint, és egyébként a legtöbb történész elemzése szerint is. Nagy kerülő volt ez, de így elkerülték a tengeri népeknek az invázióját, többek között például a filiszteusoknak a partfoglalását. Amint elkezdték az útjukat, történt egy csodálatos esemény, nevezetesen a zsidók száraz lábbal keltek át a tengeren. Ezzel kapcsolatban szeretnék egy közkeletű félreértést eloszlatni. A tenger, amin átkeltek, nem a Vörös-tenger volt. Hogyha megnézik ezt az útvonalat, semmi sem indokolja, hogy a Vörös-tengeren át kellett volna kelni. A Biblia Sás tengerről beszél, és a Biblia kutatók már nagyon régóta úgy gondolják, hogy ez a Sás tenger az úgynevezett keserű tavak vidéke volt. Ez a vidék akkoriban nem ilyen túlszerű volt, ez leginkább azóta vált ilyenné, mióta megépült a Szuezi csatorna. Akkor ez egy lápos, mocsaras terület volt, mely mocsaras területet a sivatag felől érkező szél időnként teljesen kiszárította. A Biblia kutatók megengedik, mivel a Biblia szövege is utal erre, hogy Isten egy ismert természeti jelenséget használt fel népe megsegítésére, nevezetesen azt, hogy a szél kiszárította időről időre a mocsarat. Egyébként ugyanezt használta ki 1000 évvel később Scipio római hadvezér is Kartágó elfoglalásakor. Itt számos helységnevet látunk az útvonal mentén, ezek szerepelnek a Bibliában, ezek azonosítása nem feltétlenül nagyon egyszerű, amit itt látnak, az a történészek legjobb tudása. Mindjárt az út elején azért nehézségek is támadtak, a zsidók ugyanis éheztek, és szemrehányást tettek Mózesnek, hogy miért vitte ki őket Egyiptomból, ahol ugyan rabságban voltak, de a húsos fazék mellett, és volt mit enni. Ekkor az Úr megint egy ismert természeti jelenséget használ fel népe megsegítésére, nevezetesen mannával táplálja őket. A manna a tamariszkus cserjéket megtámadó pajzstetvek által előállított szemcsés anyag, itt látják fölül, mézédes, éjjel egy kicsit megdermed, nappal egy kicsit meglágyul, és mind a mai napig a sínai félsziget pásztorainak az egyik kedvenc eledele. Tehát ezzel és fürjekkel táplálta az Úr a népét, mindaddig, amíg az útnak a legdélebbi pontjára, a Hóreb hegyére, a sínai hegyhez el nem értek, amit a történészek többsége az arabok által Dzsemel Muszának nevezett Mózes hegyével azonosít, és amit itt látnak. Ennek a lábánál található ma a Szent Katalin kolostor, azon a helyen, ahol a hagyomány szerint az Úr megjelent Mózesnek a lángoló, de el nem égő csipkebokorban.
Ekkor kapta Mózes a megbízást, hogy a zsidókat vezesse ki Egyiptomból. Természetesen korábban jelent meg, nem akkor, amikor már a zsidókkal együtt itt voltak. És ez a találkozás, ez a párbeszéd kettejük között annyira érdekes, hogy erről szeretnék egy pár szót szólni. A zsidókat környező népek, tehát a Kánaán környékén élő népek mind több istenitet gyakoroltak, és az isteneik éppen azért hívták magukat ilyen általános módon, hogy él, tehát Isten, és nem nagyon volt nevük, mert nem szerették, hogyha különösképpen zaklatták őket, hogyha a nevük ismert lett volna, akkor azon megszólíthatók lettek volna. Tehát magyarul az Istent nem nagyon kellett szólongatni. A zsidók ezzel szemben őseik istenében hittek, Ábrahám istenében, Izsák istenében, Jákob istenében. Amikor az Úr megszólította Mózest, akkor így is mutatkozott be, hogy én vagyok atyáid istene, Ábrahám istene, Izsák istene, Jákob istene. És Mózes, hogyha figyelembe vesszük a kor szellemét, és azt, hogy nem volt szokás az isteneket nevükön szólítani, tulajdonképpen nagyon tiszteletlen módon megkérdezi az Úrtól, hogy de hát mégis hogy hívják, mit mondjon a zsidóknak, ki az, aki megbízta őt azzal, hogy kivezesse őket Egyiptomból. És akkor az Úr, mintha hezitált volna egy ideig, csak annyit válaszolt, hogy az vagyok, aki vagyok. Aztán utána, mintha meggondolta volna magát, mégiscsak elárulta a nevét, és ahogy bemutatkozott, azt a héber szövegek a JHVH mással hangzókkal írják le, mint említettem, csak mással hangzókat ismer a sémi ABC, vagy héber ABC. No hát ezt a JHVH mással hangzó sort egészítette ki úgy a zsidó hagyomány magánhangzókkal, hogy Jahveként nevezik a zsidóknak az Istenét, tehát Jahvénak kellett őt szólítani. No hát Jahvéval kötött a zsidóság szövetséget a Sínai hegynél, Isten átadta Mózesnek a parancsait a kőtáblákon, a zsidók megfogadták, hogy megtartják a parancsokat, Isten pedig megígérte nekik, hogy szent néppé teszi őket, és isteni királyságot adományoz nekik. A zsidók már ott helyben megszegték az ígéretüket, de az Úr megbocsátott nekik, mint később többször is. A kőtáblákat valamilyen rejtélyes okból igen gyakran ilyen lekerekített felső résszel szokták ábrázolni, pedig a Bibliában erre semmilyen utalást nem találunk, úgyhogy valószínűleg az az ábrázolás helyes, amit Ghiberti alkalmazott itt ezen a gyönyörű alkotáson, a Firenzei Battistero Porta del Paradisóján. No, miután a zsidók és Jahve szövetségkötése megtörtént a Hóreb hegyénél, észak felé mentek Kánaán irányába, de nem léptek be azonnal Kánaán földjére, hanem 40 évig vándoroltak a pusztában. Ezt a 40 évet természetesen nem 40-szer 365 napként kell interpretálni. A 40 jelenthet sokat, vagy egy emberöltőt a 40 év. Mindenesetre valószínűleg ez alatt az idő alatt kémeket küldtek Kánaánba, és végül úgy döntöttek, hogy nagy kerülővel a mai Jordánia területén, Edom és Moab földjén keresztül közelítik meg Kánaánt. Itt eljutottak a Nébó-hegyhez, mely Nébó-hegyre felvitte az Úr Mózest, megmutatta neki az ígéret földjét, ahova Mózes nem léphetett be. A Nébó-hegyen meghalt, előtte még tartott három nagyszabású beszédet, amelyekben egy kicsit a korábbiaktól eltérő interpretálva elmondta az Úrnak a parancsait a zsidóknak, és ettől kezdve a zsidók vezetése Józsuéra maradt, akinek a vezetésével a történészek jelenlegi álláspontja szerint Krisztus előtt 1220 és 1200 között megtörtént a zsidó honfoglalás, azaz a zsidó törzsek, 12 egymástól független törzs letelepedtek ezen a viszonylag nagy vidéken, amely nagyobb, mint a mai Izrael. Hogyha megszámolnák itt a törzsi területeket, akkor nem 12-t találnának, csak 11-et, és ennek az az oka, hogy a 12. törzs Lévi törzse volt, amelynek tagjait levitáknak nevezzük, közéjük tartozott Mózes és Áron is, ők nem kaptak területet, hanem a másik 11 törzs területéből 4-4 városban telepedhettek le, és azoknak a tizedéből éltek, ugyanis ők töltötték be a papi feladatokat, vagy a papi funkciót látták el. Nos, a területeken két város szeretnék kiemelni. Az egyik Efraim földjén Siló városa volt. Ide vitték el az Úr parancsai alapján megépített frigyládát, amit itt látunk, benne a kőtáblákkal.
A másik fontos város Szichem volt Manasszesz földjén, itt tartották a törzsi gyűlést. Ez a 12 törzs teljesen független volt egymástól, csak a Jahvéval kötött szövetség kötötte őket össze, de ha mégis volt valami közös megbeszélni valójuk, akkor Szichembe találkoztak. A honfoglalás után Józsué is meghalt, és a 13. század végétől kezdődően Jahve népét 150 éven keresztül a bírák segítségével védte. No, még először a honfoglalásról azért beszéljünk néhány szót. A Biblia leírása szerint ez egy nagyon egyszerű folyamat volt. A történészek úgy gondolják, hogy azért ez nem mehetett annyira egyszerűen. Tudnélik, hát itt még mindig éltek ezen a területen emberek, a kánaánusok és amoriták, valamint feltételezik, hogy zsidók is laktak ezen a vidéken. Talán nem ment el mindenki Egyiptomba, talán voltak korábbi exodusok is, tehát voltak, akik korábban visszatértek, esetleg ezt nem tudjuk pontosan. Minden esetre fölmerül a kérdés, hogy hányan voltak azok a zsidók, akik Egyiptomból kivonultak. No, hát a Biblia 600 ezer hatköteles férfiról és családjaikról beszél. Ez körülbelül 2-3 millió ember lenne, és a történészek egybehangzó véleménye szerint teljesen kizárt, hogy ennyien voltak. Ennyi embernek az eltűnése Egyiptomban feltűnt volna, márpedig semmilyen egyiptomi forrás nem ír a zsidó exodusról, valamint ennyi ember egy 160 kilométeres menetoszlopot alkotott volna a sínai félszigeten, ezt is kizárhatjuk. Úgyhogy a legtöbb biblia kutató azon a véleményen van, hogy a Bibliában az elef szót rosszul fordították ebben az esetben. Sok esetben ezret jelent, itt nem. Állítólag itt nagy családdal kellett volna fordítani, úgyhogy nem 600 ezer emberről, hanem 600 nagy családról volt szó. Ez 5000 embert jelent körülbelül. Most tehát ez a történészeknek az álláspontja. Hangsúlyozom, a biblia kutatóké is, tehát én csupa olyan álláspontot mondok el önöknek, amit akár valamelyik történelmi egyház szószékéről is elmondhatná valaki, tehát ez keresztény forrásokra támaszkodik. Nos, mondtam, hogy Józsué halála után a bírákon keresztül védte Jahve a népét. A bírák nem a törvény emberei voltak, hanem alkalmi hadvezérek, akik a különböző ellenfelet, ellenségeket legyőzték. És aztán az utolsó bíra volt Sámuel, utána azért nem következett több bíra, mert a zsidók királyra vágyódtak. Azt látták, hogy a környező népeknek királyaik vannak, és úgy gondolták, hogy ha 12 törzs fölött egy közös király állna, akkor ők is hatékonyabban meg tudnák védeni magukat az ellenféllel szemben. Amikor ez a kívánság felmerült bennük, akkor az első király, akit kijelölnek, Saul lesz. No hát ezzel kapcsolatban, ugyanúgy, mint a teremtés kérdésében, megint csak két egymásnak némileg ellentmondó történetet találunk egymás után a Bibliában. Az egyiket a kutatók úgymond antimonarchista verziónak nevezik, a másikat monarchistának. Az antimonarchista verzió szerint Jahve kvázi megsértődött, hogy a zsidók rajta kívül más királyt is szeretnének, és nem avatkozott bele a királyválasztásba. Saul személyét a törzsek képviselői közül sorsvetéssel választották ki, de aztán Jahve megbékélt, és Sámuellel királlyá kenette Sault. A másik verzió, a monarchista változat szerint Isten maga jelölte ki Saul személyét. No hát akár így volt, akár úgy, Saul körülbelül Krisztus előtt 1030-tól uralkodott, és a trónon Dávid követte, akinek a felemelkedésével kapcsolatban megint csak kétféle történetet találunk a Bibliában. Dávid először a déli rész Júda, majd később egész Izrael királya lett, nagyjából Krisztus előtt 1000-től 970-ig, és a két legfontosabb cselekedet, ami a nevéhez fűződik, egyrészt a legfontosabb ellenfél, a filiszteusok legyőzése, és ennek a térképen látott nagy területnek a meghódítása, valamint a nem zsidó jebuzita törzsek által birtokolt erődített város, a későbbi Jeruzsálem elfoglalása. Jeruzsálem aztán Dávid városaként működött, ő tette meg a fővárossá korábbi Hebron helyett, ide vitték el a kőtáblákat. No hát a filiszteusok legyőzésével kapcsolatban is van egy szép képem, Caravaggio alkotása, amely az óriásként ábrázolt filiszteus harcos Góliát fejével ábrázolja Dávidot.
No, Dávid fia volt Salamon, aki már nem viselt háborúkat, viszont templomot épített Jeruzsálemben, az új fővárosban. A főniciai templomok mintájára egy ragyogó templom készült, amelynek a belsejét teljesen cédrusfa borította, és a mennyezettől a padlóig arannyal volt borítva. A belső részét, a szentek szentjét fal, illetve függöny választotta el a többi résztől, és itt két kerub között őrizte a frigyládát. Ide a főpap is csak évente egyszer lépett be, és elsuttogta Jahve nevét. No, Salamon, mint említettem, nem viselt háborúkat, viszont létrehozott egy kereskedelmi flottát, amellyel eljutott a viszonylag távolabbi országokba is, többek között Sába királynőjének a földjére. Valószínűleg ez volt az oka, hogy mint ahogy a Biblia is beszámol róla, Sába királynője meglátogatta Salamont. Itt a bal oldalon ezt a jelenetet ábrázolja Piero della Francesca festménye. Salamon az utókor tudatában, mint bölcs és igazságos uralkodó él, és ezt bizonyítja számos vele kapcsolatos történet, többek között a salamoni döntésnek a története, amit itt a jobb oldalon Raffaello festményén látunk. Ugye arról volt szó, hogy két nő jelent meg Salamonnál egy csecsemővel, mindkét nő azt állította, hogy a csecsemő az ő gyermeke, és Salamonnak kellett igazságot tenni, mire ő azt parancsolta, hogy karddal vágják ketté a csecsemőt, és az egyik felét az egyik nő, a másikat a másik nő kapja. Az egyik belement volna ebbe, a másik tiltakozott, hogy inkább kapja meg a másik nő, de ne essen bántódása a gyereknek. Innen tudta Salamon, hogy ő az igazi anya, és neki ítélte a csecsemőt. Nos, bármennyire is bölcs és igazságos uralkodónak tartjuk mi Salamont, a zsidók nem feltétlenül tartották annak, és a Biblia sokkal reálisabb képet fest róla, mint amilyen a mi tudatunkban él. Leírja azt is, hogy nagy építkezései mögött a lakosság kíméletlen megadóztatása és robotmunkára hurcolása állt. Úgyhogy amikor Salamon halála után a fia ugyanezt a politikát akarta folytatni, akkor az ország északi nagyobbik része, amit kékkel jelölt terület, úgy döntött, hogy köszöni szépen, nekik ebből nem kell, és elszakadtak önálló királyságot alapítva Izrael néven. Ennek a királyságnak lett aztán később Szamária fővárosa. A déli részt Júdának nevezték, itt végig megmaradt Dávid háza, északon váltogatták egymást a dinasztiák, és az egyetlen templom a jeruzsálemi, a déli Júdában maradt. Itt fontos megjegyezni, hogy zsinagóga természetesen több volt, a zsinagóga azonban nem templom. A zsinagóga olyan hely, ahol felolvassák a szent írásokat, a templom az, ahol a pap áldozatot mutat be. Ilyen egyedül Jeruzsálemben volt. Az izraeliek aztán később építettek két ellenszentét Bételben, délen, illetve itt nincs kiírva Dán neve az északi részen. A déliek, tehát a judaiak, valamint a korszak prófétái azonban folyton ostorozták őket, hogy nem maradtak meg az igaz hit Mózes törvénye mellett, hanem engedményeket tettek a környező népek vallásainak. Ennek a korszaknak a nagy, az első nagy profétája volt Illés, aki 900, mármint persze Krisztus előtt 900 környékén született. Őt követte Elizeus, majd az első két író proféta, akiknek könyvük van a Bibliában, Ámosz és Ozeás, valamint a kettészakadt ország történetének a végén élt a zsidók nagy profétája Izaiás. Izaiás akkora proféta a zsidóság történetében, hogy kvázi iskolát alapított, és számos további profétát, követőit is Izaiásoknak szokták nevezni, úgyhogy Izaiás könyve bizonyíthatóan legalább három korszakban, legalább három szerzőnek a műve, három különböző proféta életéről szólva. Itt az első, a proto-Izaiásról beszélünk egyelőre. No, tehát említettem, hogy Szamária lett az északi rész fővárosa, és 722-ben, Krisztus előtt 722-ben elfoglalták Szamáriát és Izraelt az asszírok. Déli Júdát nem, mert az már sokkal korábban vazallus állam lett. Tehát az asszír birodalom részévé vált Izrael, és itt azt látjuk, hogy elhurcoltak onnan embereket, egy sztélé tanúsága szerint itt puskáznom kell, 27.290 főt, és elvitték őket Ninive irányába.
valamint délről, Babilonból idegeneket telepítettek Szamáriába, így alakult ki annak az a vegyes lakossága, amit egyébként a zsidók végtelen módon lenéztek. Ezt a lakosságot hívjuk szamaritánusoknak, majd az új szövetségben találkozunk velük. No, az asszír uralom nem tartott nagyon sokáig, az új babiloni birodalom követte, és az új babiloniak három fázisban elfoglalták nem csak Izraelt, hanem a déli Júdát is. 587-ben elfoglalták Jeruzsálemet, lerombolták a templomot, a kincseit Babilonba hurcolták, és további körülbelül 20 ezer embert deportáltak Babilonba, helyükre nem telepítettek másokat. Ennek a korszaknak a három nagy prófétája, Jeremiás, Ezekiel, illetve Dániel, aki a zsidó nagy proféták sorát kiegészíti a keresztényeknél. Jeremiás könyve után található a keresztény Bibliában a Siralmak könyve, amit egyértelműen a templomnak az elfoglalása és lerombolása ihletett, szerzője azonban a korábbi föltételezésekkel ellentétben semmiképpen sem Jeremiás proféta. No, Dániel prófétával kapcsolatban az első megjegyzést így szeretném tenni. Dániel bizonyíthatóan Nabukodonozor babiloni király udvarában töltötte életének egy részét, és Dániel könyvének első részében ez az életének erről a részéről, tehát egy történelmi áttekintőben Dániel életéről számolnak be. Dániel könyve azonban jóval később, a második század közepén, Krisztus előtti második század közepén keletkezett. Majd erre még visszatérek. Egyelőre Dániel könyvének első része Dániel próféta életének fordulatos eseményeit ábrázolja, és ezek közül talán a legismertebb Dániel az oroszlánok barlangjában című jelenet. Nabukodonozor király az oroszlánok barlangjába zárja Dánielt, abban a reményben, hogy az oroszlánok széttépik és felfalják, azok azonban nem bántják, és másnap reggel sértetlenül sétál ki az oroszlánok barlangjából. Hát ez a történet nagyon sok művésznek a fantáziáját megihlette, úgyhogy itt a bal oldalon Rembrandtnak a részkarcát, a jobb oldalon pedig Rubens festményét látjuk erről. A babiloni fogság a zsidó történelem mélypontja volt. A zsidók elvesztették a templomot, a hazát, a kultuszt, és úgy érezték, hogy ennél többet már nem tudnak veszteni, csak a törvény maradt nekik. Ennek a korszaknak a prófétája volt a második Izaiás. Izaiás könyve 40-től 55. fejezetei szólnak róla, és a szerző, aki Deutero Izaiás életét leírta, Izrael egyik legnagyobb költője volt az irodalom történészek szerint. Deutero Izaiás egyenesen a messiással azonosította a nagy Kűrosz perzsa uralkodót, aki 539-ben elfoglalta az új babiloni birodalmat, és 538-ban megengedte a zsidóknak, hogy hazatérjenek. Na hát közülük nem sokan tértek haza, főleg nem sokan tértek haza azonnal. Nem volt olyan rossz ugyanis ez a babiloni fogság, a közösségeik megmaradtak, többé-kevésbé a vallásukat is gyakorolhatták, és nagyon sokan közülük előnyös pozíciókra tettek szert a gazdaságban, úgyhogy nem mindenki tért haza, mondom a többiek is azért úgy meggondolták ezt a lépést. Minden esetre a kivérzett Júda lakossága az ott maradtakkal és a visszatértekkel együtt a hazatérés után körülbelül 20 ezer fő volt. Ennek az időszaknak a nagy prófétája, a harmadik, a Tritó Izaiás, Izaiás könyvének a vége szól róla. A hazatérés után fölmerült az igény, vagy az ötlet, hogy a templomot újjá kéne építeni, és 515-től el is kezdték egy nagyon szerény templomnak az építését, amit általában nem is szoktak második templomnak nevezni. És hát itt 450 körül Nehemiás és Ezrás proféták tevékenységével le is zárul az Ószövetségnek az a része a zsidóság történelmével kapcsolatban, amit a kanonikus könyvek tartalmaznak, tehát a mindenki által kanonikusnak elfogadott könyvek. Természetesen a zsidóság Jézus előtti története még nem ér itt véget, még következik Nagy Sándor, aki 333-ban meghódítja Palesztinát, illetve néhány év alatt ezt a hatalmas területet, amit nem tud sokáig élvezni, 323-ban
a maláriában meghal, és a birodalmát a hadvezérei osztják föl maguk között. Palesztina területén először a Ptolemaioszok, majd később a Szeleukidák uralkodnak, és a Szeleukidák királya az a IV. Antiochus Epifánész, aki különös kegyetlenséggel nyomta el a zsidókat, illetve üldözte a vallásukat, és az ő uralma ellen tört ki Krisztus előtt 167-ben a Makkabeus felkelés, a Makkabeus fivérek felkelése, amely győzedelmeskedett, és ennek eredményeképpen több mint 100 évig a Makkabeus családból származó Hasmoneus dinasztia uralkodói uralkodtak a zsidókon. Mindazonáltal a hozzájuk fűzött reményeket nem váltották valóra, mert óriási káosz és borzasztó ellenségeskedés volt a zsidók különböző csoportjai között, úgyhogy nagyon sokan kifejezetten örültek, amikor Krisztus előtt 63-ban Pompeius római hadvezér bevonult Jeruzsálembe. És itt valóban véget ér a zsidóknak a Jézus előtti története, és nagyjából lefettük azt, amit a keresztény felsorolás szerint a történeti könyvek, illetve a próféták könyvei tartalmaznak. Egy diát még az Ószövetségre mindenképp szeretnék szánni, eddig ugyanis egy szó nem esett a bölcsességi irodalomról és a költészetről. Amikor a Bibliával kapcsolatban költészetről beszélünk, általában mindenki a zsoltárokra gondol, és a zsoltárokat a zsidó hagyomány is, sőt maga a Biblia is elég nagy részben Dávid királynak tulajdonítja. Ma már tudjuk, hogy legfeljebb egy-két zsoltárnak lehetett ő a szerzője. Ugyanakkor a költészet nem merül ki a zsoltárokban, a próféták könyvei is részben, illetve egészben verses formában íródtak, nem beszélve az énekek énekéről, amit egyébként a bölcsességi irodalom körébe szoktak sorolni, mondván, hogy a bölcsességi irodalom az élet nagy kérdéseivel foglalkozik, és ezek közé tartozik a szexualitás és az erotika is. Mindazonáltal a bölcsességi irodalomnak a klasszikus könyvei, az az öt, amit itt felsoroltam a diának az elején, és a példabeszédek könyvének a zsidó hagyomány Salamont tartja a szerzőjének. Tehát ahogy a törvényhez Mózest, a zsoltárokhoz Dávidot, a példabeszédekhez Salamont rendelték, gondolom sejtik, hogy a mondat úgy fog folytatódni, hogy ma már tudjuk, hogy a példabeszédek közül is legfeljebb néhány származik Salamontól, de semmiképpen sem ő a könyvnek a szerzője. No, hát én nem erről a könyvről szeretnék néhány szót szólni, hanem Jób könyvéről, mégpedig azért, mert az irodalom történészek szerint ez Izrael legnagyobb költőjének a mesterműve. Azt mondtam, hogy a bölcsességi irodalomba tartozó könyvek az élet nagy kérdéseivel foglalkoznak. Hát Jób könyve azzal a nagy kérdéssel foglalkozik, ami egyébként ma is igen sokakat foglalkoztat, hogy a világban tapasztalható rengeteg igazságtalanság hogyan egyeztethető össze az isteni igazságossággal. Ahhoz, hogy Jób könyvét megértsük, figyelembe kell vennünk, hogy ez a Krisztus előtti 5. században keletkezett. Ebben az időben a zsidóknak nem nagyon volt fogalmuk a halál utáni életről. Úgy képzelték el, hogy van valamiféle Seolnak nevezett hely, ahova mindenki a halála után eljut, függetlenül attól, hogy jó volt vagy gonosz, szegény volt vagy gazdag. Éppen ezért a Seol semmiképpen sem lehet az isteni igazságosság megvalósulásának a helyszíne. Kizárásos alapon semmi más nem maradt, a földön kell az Isten igazságosságának megnyilvánulnia. Éppen ezért gondolták a zsidók azt, hogy természetesen az Isten az igazakat, a jókat gazdagsággal és egészséggel jutalmazza, míg a szegények és a betegek nyilván nagyon gonoszak, és ezért sújtja őket az Úr ezzel. No, hát Jób igaz, istenfélő ember volt, akinek ennek megfelelően nagy vagyona volt, szép családja és jó egészségnek is örvendett, és erényessége nem csak az Úrnak, hanem a sátánnak is feltűnt. A sátán meg is vádolta Jóbot az Istennél, hogy valószínűleg csak azért olyan istenfélő, annyira álhatatos a hitben, mert az Úr minden jóval elhalmozza. És akkor az Úr felhatalmazta a sátánt, aki ugye minden rossznak a forrása, felhatalmazta a sátánt, hogy Jóbtól az életén kívül bármit elvehet, és valóban Jób először elveszíti a vagyonát, majd a szeretteit, végül az egészségét is, és még a barátai is azt próbálják neki bizonygatni, hogy biztosan valami borzasztóan nagy bűnt követett el, hogyha az Isten mindezzel sújtja. Jób korán sem annyira béketűrő, mint ahogy a hozzá kapcsolt jelzőből sejthetnénk.
megátkozta a napot, amikor született, és folyamatosan pörölt az Úrral, de a hitben álhatatos maradt, csak nagyon-nagyon szenvedett, de folyamatosan bizonygatta, hogy ártatlan, semmilyen olyan bűnt nem követett el, amivel mindezt kiérdemelte volna. Úgyhogy az Úr végül meg is sajnálta, visszaadta nem csak azt, amit elvett tőle a sátán, hanem még annál többet is, úgyhogy a zsidók akkori felfogása szerint a világ rendje helyreállt. No hát, azt hiszem, hogy senki sem ábrázolta ezt a szenvedő, az Istennel pörölő Jóbot annyira megrázó módon, mint Iván Mestrovics horvát szobrászművész ezen a csodálatos alkotáson. No, már elbúcsúzhatnánk az Ószövetségtől, de még mindig van egy ígéretem, amit szeretnék valóra váltani. Dániel prófétáról szeretnék még egy pár szót szólni. Ő tehát az a proféta, akinek a keresztények szempontjából van nagy jelentősége, ő vezet ugyanis át az Új Szövetségbe, az Ószövetségből. Említettem, hogy Dániel könyve a Krisztus előtti második században keletkezett, abban az időben, amikor kitört a Makkabeus felkelés. Ugyanebben az időben alakult meg a zsidóságon belül az úgynevezett haszideus mozgalom is. A biblia kutatók úgy gondolják, hogy Dániel könyvének a szerzője ennek a mozgalomnak volt a tagja, és tulajdonképpen a mozgalomnak a kiáltványát írta meg gyakorlatilag Dániel könyvében. Itt merül föl a Bibliában egyedül az utolsó ítéletnek valamiféle képe, ami egyébként nem áll messze a keresztény felfogástól. A feltámadásról sincsen sok szó az Új Szövetségben, az Ószövetségben, bocsánat, tehát csak az Ószövetségről beszélek most. Tehát a feltámadásról sincsen itt szó. Dánielen kívül egyetlen egy helyen van erről említés, Ezekiel könyvében, de ott sincs szó semmiféle utolsó ítéletről. Dániel könyvének 12. fejezetének második versét kimásoltam ide, hogy azt mondja, hogy akik a földporában alszanak, azok közül sokan feltámadnak, némelyek örök életre, mások gyalázatra, örök kárhozatra. Tehát ez teljesen kvázi a kereszténységgel összhangban levő utolsó ítéletnek a képe. Ezen kívül még egy dolog van, ami Dánielnél egyedülálló az Ószövetségben, az a messiás megjelenésének a felvázolása. A zsidók nagyon-nagyon régóta várták a messiást, missziá a zsidóknál felkentet jelent, és a zsidóknál a királyt kenték fel, esetleg a főpapot. Ebből az következik, hogy a zsidók egy földi királyra, esetleg egy főpapra vártak, volt, aki mind a kettőre, volt, aki egyikre se egyébként. A haszideus mozgalom volt az első, amelyik felvetette azt, hogy ez a messiás nagyon hamar el fog következni, és Dániel prófétánál, Dániel álmaként vagy látomásaként megjelenik ez a fölüllevő idézet. Ő azt mondja, hogy látott valakit, aki az ég felhőjén közeledett, tehát az égből jött. Olyan volt, mint az ember fia, tehát ember alakban érkezett. Ugye Jézus nagy előszeretettel nevezte magát ember fiának, és azt mondja, hogy hatalma, örök hatalom volt, amely nem enyészik el soha. A zsidók úgy gondolták, hogy a királyaik hatalma az Istentől ered természetesen, de hát ez nem volt örök hatalom, addig tartotta, még a király élt. Itt tehát egy olyan messiás képe jelenik meg először az Ószövetségben, amely messiás az égből jön, ember alakban, és a hatalma más, mint amilyen hatalmak eddig voltak. Dániel prófétának a szobra a legnagyobb brazil szobrászművész Aleix Adinho alkotása a 17. századból. No, ne rémüljenek meg, nem még egy ugyanekkora fejezet következik. Az Új Szövetség sokkal rövidebb, sokkal kisebb történelmi távlatot ível át, körülbelül 100 évet. De minden esetre folytassuk a zsidók történetét, ott, ahol abba hagytuk, Krisztus előtt 63-ban Pompeius római hadvezér elfoglalta Jeruzsálemet. Óriási káosz uralkodik itt, akkor, mint előtte 100 évig körülbelül. A főpapi tisztségért ketten vetélkednek, Pompeius megerősíti ebben a funkcióban második Hürkánoszt, de csak főpapként. A hasmoneusok idejében ugyanis elterjedt az a gyakorlat, hogy a főpap és a király ugyanaz a személy volt. No hát itt ez megszűnt, Pompeius csak főpapként nevezte ki második Hürkánoszt. A végrehajtó hatalom nagy részét Hürkánosz miniszterének, az Idumeából származó Antipáternek a kezébe helyezte.
Idome a korábbi Edom, majd a következő térképen látni fogjuk, hogy hol van. Idomában nem zsidók éltek. A zsidó hagyomány úgy tartja, hogy ők Ézsaúnak a leszármazottai. Ézsau Izsáknak a kisebbik fia, Izsáknak az idősebbik fia volt, aki az ismert bibliai történet szerint egy tál lencséért eladta az első szülöttségét Jákobnak, így lett Jákob a zsidók harmadik pátriárkája. No hát, rosszul mondtam valamit? No hát, Ézsautól származnak az idumeaiak. Mint például Antipáter, aki jól helyezkedett a rómaiaknál, és Krisztus előtt 47-től Palesztina helytartója lett, majd a fia Heródes, Krisztus előtt 40-től a zsidók királya. Heródes aztán végképp nem volt zsidó, ugye apja idumeai volt, anyja pedig egy nabateus, ha úgy tetszik, arab hercegnő. A zsidók éppen ezért nem is fogadták el, nem is szerették, ő se szerette a zsidókat. Egyszer próbált egy gesztust tenni nekik, amelyről a rokonszenvüket nem nyerte el. Ez a gesztus a második templom felépítése volt, amely méretében és pompájában felvette a versenyt Salamon templomával. Heródes halála után aztán a birodalmat a rómaiak az utódai között osztották fel, és a lakosságnak az ellenérzése a római megszállással kapcsolatban egyre fokozódott. 66-ban kitört a zsidó háború, amelyben természetesen nem a zsidók, hanem a rómaiak győztek. Titus elfoglalta Jeruzsálemet, lerombolta a templomot, és a zsidó állam megszűnt létezni. No, hát ennyi dióhéjban a zsidóknak az új szövetségi története, és akkor nézzük, hogy Jézus korában mindez hogy zajlott. Tehát itt megnézzük, hogy Heródes utódai milyen területet kaptak. Ez a pirossal jelzett rész, ugye Szamária, Judea és Idumea, ugye ez az a bizonyos Idumea, ahonnan Antipáter származott. Tehát ezt Heródesnek az Archeleus nevű fia örökölte, hogy úgy mondjam. Ő azonban csak 10 évig uralkodott, utána a rómaiak száműzték, és akkor ez a terület közvetlen római fennhatóság alá került, amit egy helytartó irányított Cezáreából, és itt van tengerparton Cezárea, és a helytartók közül ugye nem véletlenül az utókorra Poncius Pilátusnak a nevét őrizte meg, aki 26 és 36 között töltötte be ezt a tisztséget. A zsidók élén a főpap állt, 6-tól 15-ig Annás, 16-tól 36-ig pedig a veje Kajafás. Ez a tisztség ekkor már nem örökletes volt, mint korábban sok 100 éven keresztül Áron utódai voltak a főpapok. Itt ekkor már a rómaiak nevezték ki őket. A másik terület, ez a nem összefüggő két kék terület, Galilea és Perea, Heródes Antipász nevű fiára szállt, akit szintén gyakran szoktak egyszerűen Heródesnek nevezni, éppen ezért az apjától való megkülönböztetés érdekében az apát Nagy Heródesnek is szokták hívni, ez nem múlhatatlan történelmi érdemeire utal. No, végül van ez a bordó vagy lila terület, ahol Heródesnek a Fülöp nevű fia uralkodott tetrarha minőségben, negyedes fejedelemként. A rómaiak azoknak az országát, vagy azokat nevezték tetrarhának, akinek az országa túl kicsi volt ahhoz, hogy királyságnak hívják. No, tehát itt zajlott, ezen a területen zajlott Jézus élete, és nézzük meg még azt, hogy a zsidó társadalom hogy nézett ki Jézus idejében. Az élén állt a 70 tagú főtanács, annak vezetőjével 71. tagként a főpappal. A főtanács 3 részből állt, a tagjai voltak a főpapok, a vének és az írástudók. Egy kicsit ellentmondásosnak tűnik, hogy a főtanács vezetője a főpap volt, és tagjai is főpapok voltak. Nem ugyanarról van szó, tehát főpap mindig egy volt a zsidóság élén, a főtanács tagjai a vezető papi családoknak a fontos személyiségei voltak. A vének a nem papi kvázi arisztokrata családok vezetői voltak, és ők is, tehát a nem papi világi családok, illetve a papi családok is a hatalmukat a rómaiaknak köszönhetik, ezért ők az úgynevezett szadduceus pártnak vagy irányzatnak voltak a képviselői, mely irányzat már a hellenizmus korában kialakult, és azokat foglalta magába, akik a mindenkori hatalmat támogatták, a mindenkori hatalom kultúráját magukévá tették. A zsidók utálták a szadduceusokat.
Aztán a makabeusi háborúk idején vívták ki maguknak az írástudók a jogot, hogy bekerüljenek a főtanácsba. No hát ők, ugyan a hozzájuk közel álló farizeusokkal együtt ugyanúgy lenézték a népet, mint a szadduceusok, mégis nagy tekintélynek örventek, ugyanis az írástudók voltak azok, akik a babiloni fogság idejétől kezdve tulajdonképpen a zsidó közösség fennmaradásához a legnagyobb mértékben hozzájárultak. Ők voltak azok, akik, amikor a zsidók mindent elveszítettek, és csak a törvény maradt meg számukra, csak az írás, akkor azt tanulmányozták, annak a tartalmát továbbadták, és bár az írástudók többségükben nem voltak papok, tulajdonképpen vallási szempontból is a zsidóság irányítói voltak. A zsidó társadalomban a radikálisak, a kvázi a forradalmárok voltak, a zelóták, akik a megszállókkal szembeni fegyveres felkelésnek a hívei voltak. Őket nem támogatta Jézus, egyébként az írástudók és a farizeusok is szembe helyezkedtek a rómaiak uralmával. Az esszénusok kivonultak a társadalomból vallási alapon, szerzetes-szerű életmódot folytattak kolostor-szerű intézményekben, az egyik nagy központjuk volt Qumran, ahol megtalálták az iratokat. No, hát mivel a zsidó társadalomra nem a szadduceusok, hanem az írástudók és a farizeusok gyakorolták a legnagyobb hatást, Jézus elsősorban őket ostorozta. Azon az alapon, hogy a törvénynek csak a betűjét vették figyelembe, a lényegét nem. Azt mondta Jézus a népnek, hogy érdemes meghallgatni, amit az írástudók mondanak, és a farizeusok, amit mondanak, de a tetteiket nem érdemes követni. Itt azt a híres bibliai jelenetet látjuk egy ikonon, amikor a farizeus és a vámos ugye elmegy a templomba, a farizeus előre megy és úgy imádkozik, hogy gőgösen hálát ad az Istennek, hogy nem olyan, mint a többi bűnös ember, nem olyan, mint például az a vámos ott hátul. A vámos nem mer előre jönni, még a szemét se meri az égre emelni, csak a kezével veri a mellét és kéri bűneinek a bocsánatát, és Jézus azt mondja, hogy megtisztult lélekkel a vámos megy ki a templomból, nem a farizeus. Na hát egyébként, hogy miért utálták a zsidók annyira a vámosokat, ez is egy érdekes kérdés. Tehát ők nem csak vámot, hanem adót is szedtek. A rómaiak nyilvánvalóan minden leigázott néptől adót gyűjtöttek be, és ennek a beszedését, hogy úgy mondjam, alvállalkozásba adták ki. A zsidóknál a fő adószedő a Bibliából is ismert Zakeus volt, és az ő beosztottai szedték a pénzt. A rómaiak nem csak azért utálták őket, mert a zsidók nem csak azért utálták őket, mert a gyűlölt megszállónak gyűjtötték a pénzt, hanem azért is, mert senki sem tudta, hogy konkrétan mennyi pénzzel kell elszámolniuk, úgyhogy éppen ezért annyit szedtek be, amennyit nem szégyeltek, és ez volt a saját meggazdagodásuknak az alapja. No, szeretném önöknek bemutatni az Új Szövetség főszereplőjét, Jézust, a messiást, azaz Jézus Krisztust, hogy a Krisztus görög szó a messiás héber szónak a fordítása. A Jézus születését ábrázoló rengeteg festmény közül itt egy Perugino képet választottam ki a diára, és hát akkor nézzük, hogy Jézus életének mik voltak a fontos évszámai. Bizonyára nagyon sokan tudják önök közül, hogy a 6. század elején a keresztény időszámítás kezdetét, azaz Jézus születésének időpontját helytelenül állapították meg. Ma már tudjuk, hogy Jézus legalább 6, de inkább 7 évvel korábban született, ha úgy tetszik, mínusz 6-ban vagy mínusz 7-ben. Ehhez elsősorban az a legfontosabb felismerés vezetett, hogy ma már biztosan tudjuk, hogy nagy Heródes Krisztus előtt 4 tavaszán halt meg. Az ő halála és Jézus születése között rengeteg minden történt, ugye a napkeleti bölcsek megtudták, hogy megszületett a zsidó királya, elindultak, odaértek Jeruzsálembe, onnan elmentek Betlehembe, nem tértek vissza, isteni üzenetet hallva, Heródes maga is kiderítette, hogy hol született a zsidó királya, elrendelte, hogy a 2 évnél nem idősebb fiúgyerekeket meg kell ölni Betlehem környékén, ő is tudta, hogy Jézus már akkor nem lehetett újszülött, és mindez azelőtt történt, hogy nagy Heródes élete utolsó fél évében kezeltette magát.
magát Jerikóban. No, tehát mínusz 5 is ki van zárva, mint Jézus születésének időpontja. Legkorábban, tehát Krisztus előtt 6-ban születhetett. Hogy miért nem Názáretben született, ahol pedig Mária és József is élt, annak az az oka, hogy Augustus császár népszámlálást rendelt el, mindenkinek ott kellett összeiratnia magát, ahonnan ősei származtak, és ezért kellett Názáretből Betlehembe mennie Máriának és Józsefnek. Mínusz 6 még tehát szóba jöhetne Jézus születésének évszámára, valószínűbb azonban a mínusz 7, és ennek a legfontosabb tényező, ami emellett szól, az a bizonyos betlehemi csillag. Ez mindenkinek a fantáziáját megmozgatta hosszú-hosszú évszázadokon keresztül. Ma az egyház is elfogadja Kepler álláspontját, aki azt mondja, hogy a Jupiter és a Szaturnusz egy nagyon ritka, 794 évenként előforduló együttállásáról van szó, amikor háromszor egymás után ugyanabban a csillagképben áll együtt ez a két bolygó. Ezt egyébként a babiloni csillagászok már jóval korábban, Krisztus előtti 7. évre előre jelezték, és Kepler számításai szerint is ez akkor történt. Nézzenek itt meg egy kis animációt. Ugye itt látjuk ezt a nagy fényességet, a két bolygónak az együttállását, amely állítólag hónapokon keresztül látható volt. Valószínűleg ez volt az a bizonyos betlehemi csillag. No, azt írja a Biblia, hogy konkrétan Lukács evangéliuma, hogy Jézus Tiberius uralkodásának 15. évében kezdett tanítani. Hát ez megint csak nem egyértelmű. Tiberiust ugyanis Augustus császár társuralkodónak tette meg 12-ben. Ekkor uralkodásának kezdete, uralkodásának 15. éve 27 lenne. Augustus azonban még 2 évig élt, tehát Tiberius 14-ben, vagy esetleg 15-ben kezdett el uralkodni, így 27 és 30 között bármi lehet Tiberius uralkodásának 15. éve. Ha figyelembe vesszük, hogy Jézus a Biblia szerint legalább 3 húsvéton keresztül tanított, pénteki napon halt meg, mely péntek akkor a zsidó húsvét a Peszach első vagy előkészületi napja volt, akkor halálára összesen 2 lehetséges időpont jön szóba, 30 április 7-e vagy 33 április 3-a. No, a római birodalom akkor ezt a hatalmas területet foglalta magába, benne természetesen Palesztinával, amely Szíria tartománynak a része volt, Szíriának a fővárosa volt a ragyogó ókori város Antiókia, és még fölhívnám a figyelmüket Görögország déli részére, Ahája tartományra, ezekre majd még visszatérünk az utolsó dián. No, hát Jézus életét a 4 evangélium foglalja össze. Máté és Lukács Jézus gyermekkoráról is ír, és mind a 4 evangéliumban szerepel keresztelő János, mint Jézus nyilvános szereplésének az előkészítője, Jézus galileai működése a tanítás kezdetén, útja Jeruzsálembe, János szerint több ilyen út is volt, Jeruzsálemben Jézus szenvedés története, majd harmadnapra történő feltámadása. No hát nézzük meg, hogy a térképen, majd aztán fotók segítségével, hogy merre is járt Jézus. Ezek az ország határok, amiket itt bejelöltek, akkor nem jelentettek akadályt, ezeken minden további nélkül át lehetett kelni. És hát itt északon Szíró-Föníciát látjuk, Szíriának a partmenti részét, ugye a mai Libanon is be van jelölve. Itt a Biblia szerint Jézus biztosan megfordult Szidonban és Tírosban, és amikor ezeket elhagyta, akkor találkozott a kánaáni asszonnyal, ugye kánaáni pogány asszonnyal, akivel nem csak hogy szóba állt, hanem még a lányát meg is gyógyította. Aztán Trahonitis területén is megfordult, annak fővárosában a Fülöp által megnagyobbított, megszépített Cezárea Filippiben, Fülöp Cezáreájában, és hát természetesen Galilea nagyon-nagyon fontos helyszín volt, hogy a Jézus gyermekkorát Názáretben töltötte, amikor elkezdett tanítani, akkor Kafarnaumban lakott, innen származott tanítványainak nagy része is, a Biblia első történetei, a Genezáreti tó,
környékén játszódnak, és hát Jézus első csodája Kánában történt, ugye a kánai mennyegzőn a víz borrá változtatásával. Kánától délre látjuk Naim városát, a naimi ifjú feltámasztása kötődik ide, és hogyha Naimból megyünk a Genezeláti tóhoz, akkor át kell, hogy menjünk a Tábor hegyen. Itt zajlott-e Jézusnak a színeváltozása, amit már láttunk a prófétákkal kapcsolatban. Ugye erre akkor került sor, amikor Jézus tanítványait először szembesítette azzal, hogy szenvedés, halál, majd feltámadás vár rá. Aztán Galileától, illetve Trahonitisztől délre találjuk Dekapoliszt, ez 10 város szövetsége volt, amelyek közvetlen szír fennhatóság alatt álltak, természetesen Szírián keresztül a Római Birodalomhoz tartoztak. No hát itt Gadarában biztosan megfordult Jézus, a gadarai megszállott története kötődik ide, és hogyha Galileából Júdeába akartunk menni, akkor át kellett, hogy menjünk Szamárián, és hát itt éltek ugye a szamaritánusok, akikről már az előbb beszéltem, Garizim hegyén egy szentét hozta, kvázi ellenszentét építettek maguknak. Ők csak Mózes 5 könyvét fogadták el, az Ószövetség többi részét nem. Garizim hegyéhez nagyon közel volt Jákob kútja, ugye ez volt az a hely, ahol Jézus a szamáriai asszonnyal találkozott, és még tanítványait is meglepte, hogy szóba állt vele. Szamáriához tartozik, kapcsolódik természetesen az irgalmas szamaritánus története, amely ugye nem itt zajlott, nem itt játszódott, hanem sokkal délebb le a Jeruzsálemet Jerikóval összekötő úton. 26 kilométernek a városnak a távolsága, de a szintkülönbség közel 1000 méter. Jerikó a tenger szintje alatt van Jeruzsálemben, a templom hegy pedig több mint 800 méteren. Jézus megfordult Pereában is, mégpedig a Jordánon túli Betániában, ez volt a hagyomány szerint az a hely, ahol keresztelő működött, és hát Jeruzsálemhez kötődik természetesen Jézus szenvedés története. Jeruzsálem közelében van a Jordánon inneni Betánia, itt is sokszor járt Jézus, a három testvér, Mária, Márta és Lázár otthonában, és az utolsó vacsora előtt néhány nappal is megfordult itt a leprás Simon házában. Hát ez aztán végképp nem illett bele az akkori zsidó szemléletbe, hogy a leprás olyan mértékben volt tisztátalan, hogy fel sem merült, hogy valaki a leprás házába látogasson. Jézus ezt mégis megtette, de hát ő a vérfolyásos asszonyt sem rótta meg azért, mert megérintette a ruháját, hanem cserébe meggyógyította. No, hát Jeruzsálemtől délre van ugye Betlehem, Jézus szülőhelye, és nyugat felé haladva jutunk el Emmausba. Itt az Emmauszi úton jelent meg a feltámadás után Jézus először a tanítványoknak, akik kezdetben nem ismerték fel. És hogyha Emmausztól még megyünk a tenger felé, akkor itt van Jamnia városa, héberül Javne, ugye ez az a hely, ahol az a zsinat volt, ami Szerevics Géza szerint nem volt, és nem fogadtak el ott semmiféle kánont. No, hát akkor nézzük meg ezt egy kicsit fotókon is. Ez a mai Betlehem. Aztán Csontvári Koszka Tivadarnak a festménye Mária kútjáról. Ez a kút Názáret mellett található, és többek között Mária is innen hozta a vizet, és egy apokrif irat szerint itt történt volna az angyali üdvözlet, azaz az angyali itt mondta volna meg Máriának, hogy gyermeket vár. Aztán ez a mai Názáret, a Jordán folyónak az a része, ahol a hagyomány szerint a keresztelő tanított, illetve keresztelt. Aztán a Genezáreti tó partján Kafarnaum, itt az előtérben a zsinagóga, nem az a zsinagóga, ahol Jézus is tanított, hanem annak az utódja, de ez alól kiásták a Jézus korabeli zsinagógának a maradványait is. Mögötte látunk egy ilyen nyolcszögű épületet, ez egy modern templom, amely Péter apostol házának a feltételezett helyén épült. Aztán még mindig a Genezáreti tó partján vagyunk, ezt a templomot arra a helyre építették, ahol Jézus a hegyi beszédet tartotta. Most hát a hegyi beszéd Jézus tanításának egészen az elején hangzott el. Sokan, például Gandhi, Jézus tanítása csúcsának tartják. Ez a beszéd kezdődik azzal a nagyon sokszor félreértett mondattal, miszerint boldogok a lélekben szegények, mert övék a mennyek országa. Nos hát Jézus semmiképpen sem valamiféle lélekben sivárakra gondolt, hanem olyan emberekre, akik
magukat tartották lélekben szegénynek, szemben a farizeusokkal, akik magukat lélekben nagyon gazdagnak tartották, és olyan vallási követelményeket állítottak fel a hétköznapi ember elé, amit lehetetlen volt teljesíteni, és ezért azoknak folyamatos lelkiismeret fordulásuk volt, és lélekben szegénynek tartották magukat. Na hát őket biztatja Jézus, hogy nem ez a dolognak a lényege, nyugodjanak meg, ővék a mennyek országa. No, hát a hegyi beszédnek a helyszíne, hogy 1500 évvel később idősebb Peter Bruegel elképzeli, és még mindig a Genezáreti tó partján vagyunk, Tabgában. A hagyomány szerint ez az a hely, ahol a csodálatos kenyér és halszaporításra sor került. Ugye ez az utolsó vacsorának az előképe, amikor Jézus megtöri a kenyeret és tanítványainak szétosztja. Ez az alapja a katolikusoknál az Eucharisztia szentségének, a reformátusok, pedig, a protestánsok pedig ennek emlékére veszik magukhoz az úrvacsorát. Aztán a Táborhegy Jézus színe változásának helyszíne, és az irgalmas szamaritánus története, ugye arról szól ez, hogy egy embert kifosztanak és félholtra vernek a Jeruzsálemet Jerikóval összekötő úton, egy pap és egy levita elmegy mellette, egyik sem gondolja, hogy segítenie kellene, az irgalmas szamaritánus azonban bekötözi a sebeit, felemeli őt teherhordó állatára, elviszi egy fogadóba, és amikor onnan el kell mennie, még pénzt is ad a fogadósnak, hogy a tovább gondoskodjék róla. No, hát ezt látjuk a bal oldalon Delacroix festményén, a jobb oldalon pedig Delacroix nyomán Van Gogh alkotása. Ugye Jézus szenvedés történetének a helyszíne Jeruzsálem, központjában a templom hegyjel, amelyen akkor még természetesen áll Heródes második temploma. A templom hegyet a Kidron völgy választja el az olajfák hegyétől, benne a Getsemáné kerttől, ahol ugye Júdás egy csókkal elárulta Jézust, és ekkor fogták el. Itt látjuk a Kidron völgyet egy nem nagyon ismert fotó alapján. Ez Jeruzsálemnek az ismert fényképe a templom hegyről. Én a Bibliával kapcsolatban nem nagyon szeretem ezt a fotót, mert ezt uralja ez a két sok száz évvel később emelt mecset. Itt közelebb az Al-Aqsa, ez pedig a Szikla mecset. A Szikla mecset belsejében egy hatalmas szikla van, a zsidó hagyomány szerint ez azonos azzal a sziklával, ahol Ábrahám felkészült áldozni Izsákot, a muszlimok ugyanezt gondolják, csak Izsák helyett Izmaillal. Ez az a bizonyos emeleti terem, ahol az utolsó vacsora történt, persze a terem kialakítása sok száz évvel későbbi, és az utolsó vacsorát ábrázoló számos festmény közül egy olyat választottam ide a diára, amely a perui Cusco katedrálisában található, és az érdekessége az, hogy az utolsó vacsorán az indiánok kedvenc ételét, tengeri malacot szolgálnak fel. Aztán ugye Jézust Pilátus a zsidók nyomására elítéli, keresztre feszítik, meghal, és a Biblia tanúsága szerint harmadnapra feltámad. A feltámadás bizonyítékát látják nagyon sokan a torinói lepelben. Ezt látjuk a bal oldalon, a jobb oldalon pedig egy háromdimenziós rekonstrukció arról az emberről, akit a lepelbe burkoltak. Aztán Jézus a feltámadása után megjelenik a tanítványainak és szerettei közül sokaknak. Caravaggio festményén azt a híres jelenetet látjuk, amikor Tamás apostol, a hitetlen Tamás azt mondja, hogy csak akkor hiszi, hogy Jézus áll előtte, ha ujjait Jézus sebeibe mélyítheti. Aztán a Szent Sír templomot látjuk Jeruzsálemben. Itt a jobb oldalon a Golgota feltételezett helyen az oltár alatt a Golgota köve meg is tapintható. És hát akkor így az előadásnak a vége felé közeledve, akkor mégiscsak elmondanám, hogy az Új Szövetség is 27 könyvből áll, amelyek szintén három kategóriába soroltatnak. A történeti könyvek közé tartozik a négy evangélium, amelyeket, hogyha ugyan nem is nevesítettünk, de amelyekről eddig szó volt, valamint az apostolok cselekedetei az egyház keletkezéséről és terjedéséről a Római Birodalmon belül. A tanító könyvek közé tartoznak Pál apostol levelei,
a zsidóknak írt levél és az úgynevezett katolikus levelek, katolikus általános értelemben szerepel itt, tehát ezek többféle szerző, többféle kérdésről szóló levelei. Végül van egy prófétai könyv, a jelenések könyve, ami a kor divatos műfajában apokaliptikaként íródott. Az apokalipszis kinyilatkoztatás jelent, jelen esetben az egyház küzdelme sorsáról és végső győzelméről. A fotón az Arli Szent Trofim templom főbejárata fölötti domborművet látjuk. A nyugati egyházban igen gyakran használt szimbolikus ábrázolással a négy evangélistát látjuk Jézus körül, fölül Jézusnak a jobb oldalán angyal alakjában Máté, másik oldalon sasként János, alatta bikaként Lukács, és oroszlánként Márk. No hát az evangéliumokat nagyon-nagyon röviden áttekintve, a keresztény Bibliában Máté, Márk, Lukács, János sorrendben szoktak következni, de ma már biztosan tudjuk, hogy Márk evangéliuma volt a legrégebbi, amely 64 és 70 között keletkezhetett valószínűleg Rómában. 64 és 70 között azt jelenti, hogy a második templom pusztulása előtt. Márkról viszonylag keveset tudunk. A legtöbben Péter környezetébe helyezik őt el, tehát Péter apostol környezetébe. Talán Péter nem tudott görögül, talán tolmácsra volt szüksége, és ez a tolmács volt Márk. Mások úgy gondolják, hogy Pál apostol kíséretében fordult ő elő, a kettő nem zárja ki egymást. Az evangéliumnak a célközönségét pogány keresztények alkották, tehát olyanok, akik nem a zsidó vallásról tértek át a kereszténységre, és hát a stílusa a legkevésbé tökéletes, hogy úgy mondjam, a négy közül, tehát igen, hogy mondjam, eufémisztikusan fogalmazva sem mentes nyelvtani hibáktól, egyszerű és darabos a stílusa, de élénk és szemléletes. Máté, a következő evangélista, az ő evangéliuma 70 után, tehát a második templom pusztulása után Szíriában keletkezhetett, és Mátéról sokáig azt gondolták, hogy ő a 12 apostol egyike, ma már azt hisszük, hogy ő inkább egy írástudó Máté apostol környezetéből, aki az evangéliumát zsidókból keresztényekké lett embereknek írta. Onnan gondoljuk ezt, hogy nagyon sok benne az ószövetségi utalás, és a zsidó szokásokat általában nem tartja fontosnak megmagyarázni Mátét, tehát feltételezi, hogy a közönség ezeket ismeri. Rendkívül jó és gazdag Máténak a stílusa, nagyon sok mindent kijavít Márk evangéliumában. Aztán a harmadik, az úgynevezett szinoptikus evangéliumok közül Lukácsé. Szinoptikus azt jelenti, hogy egy tekintettel, egy szinopszissal áttekinthető ez a három evangélium, annyira hasonlítanak egymásra, mégpedig azért, mert Márk és Lukács, Máté és Lukács Márk evangéliumát használta egyik forrásául, más forrásokat is alkalmaztak. No, minden esetre Lukács volt az egyetlen az evangélisták közül, aki nem volt zsidó. Valószínűleg Antiohiában, Szíria fővárosában született, sokáig úgy gondolták, hogy talán orvos lehetett, erre nem igazán vannak bizonyítékok, Pál kísérője volt valószínűleg, és a Ahája tartományban, tehát Görögország déli részén 80 körül keletkezhetett a kifejezetten igényes stílusban megírt evangélium. A stílus jegyek alapján a biblia kutatók egyértelműen megállapították, hogy az apostolok cselekedetei és Lukács műve. János evangéliuma nem tartozik a szinoptikusok közé, nyilvánvalóan a legfontosabb eseményekben hasonló, de nagyon sok eltérés is van a többi evangéliumhoz képest. János apostol személyével kapcsolatban a legnagyobb a konszenzus. Gyakorlatilag mindenki úgy gondolja, hogy ő azonos János apostollal, Jézus legkedvesebb tanítványával, akinek a neve soha nem szerepel az evangéliumban, csak mindig úgy utalnak rá, mint a tanítványra, akit Jézus szeretett. 90 után keletkezhetett Efezosban ez az evangélium, talán a befejezése már nem János, hanem tanítványai munkája.
János ezen kívül az első, második, harmadik János levél szerzője, és a jelenések könyvéjé is. Itt a jobb oldalon Hieronymus Bosch festményét látjuk János apostolról a jelenések könyvének megalkotása közben Patmosz szigetén. Bal oldalon pedig a szíriai Antiohiában látjuk Péter szikla templomának romjait. És akkor elérkeztünk az utolsó diához, a 13. is nevezett apostol Pál, katolikusoknak Szent Pál életét foglalja össze. Ő nem Palesztinában született, hanem a kilikiai Tarzuszban. Most nem láttam éppen Tarzusz nevét kérve, de ja, itt van Tarzusz. Farizeus családból származott, és szülei elküldték Jeruzsálembe, hogy bölcs rabbiknál tanulmányozza a törvényt és a prófétákat. Ezt ő meg is tette, és farizeus ifjúhoz méltó módon a zsidó vallás védelmében az első keresztény üldözésekben is részt vett. Mindez addig tartott, amíg a Jeruzsálemből Damaszkuszba vezető úton Jézus meg nem jelent neki, és meg nem kérdezte tőle, hogy miért üldözi. Ez a találkozás, vagy ez a látomás olyan hatással volt párra, hogy ennek hatására megtért, valószínűleg 35-36 környékén, és ettől kezdve Jézus tanításának a leglelkesebb terjesztője volt. Itt a térképen különböző színekkel jelölték be azt a három hatalmas missziós utat, amit Pál a kíséretével végigjárt, keresztény közösségeket alapítva, illetve meglátogatva, és ezeket aztán később sem hagyta magára, ezeknek írta a páli leveleket, és hogy ezeknek a leveleknek a címzetteit el tudjuk helyezni a térképen. Galácia lakói voltak a galaták. Itt van Kolossze városa, Efezosban 3 évet töltött Pál, aztán Achaia tartomány fővárosa volt Korintosz, Macedóniában Tesszaloniki és Filippi, és azt hiszem, hogy mindenkiről volt szó kivéve a rómaiakról. No, Pál a tevékenységét végig életveszélyben folytatta, a zsidók folyton üldözték, és Jeruzsálemben aztán el is fogták. Az életét római katonák mentették meg, akik a helytartóhoz vitték Cezáreába, a helytartó azonban vonakodott dönteni Pál ügyében, úgyhogy Pál római polgárként a császárhoz fellebbezett, el is vitték a császárhoz egy igen kalandos hajóúton. Ezután elvesztettük életének a fonalát, egyesek szerint Hispániában is megfordult, annyit azonban bizonyosan tudunk, hogy Néró császár keresztény üldözései alatt körülbelül 67-ben halt mártír halált. És akkor ezzel befejeztük ezt a hosszúra nyúlt előadást a Bibliáról. Köszönöm megtisztelő figyelmüket!